Nevem az Kőszeg Ferenc. 1970 körül kerültem kapcsolatba azzal a társasággal, amelyet aztán később demokratikus ellenzéknek neveztek. Mondjuk ennek az előzménye az, hogy én 56-tól kezdve úgy gondoltam, hogy ez a rendszerben élünk, az nem jó, az egy diktatúra, és akármit reformálnak rajta, ezért mindig csak diktatúra marad. Azt lehet mondani, hogy lépésről lépésre lett inkább, tehát egy ilyen baráti szubkultúrából, értelmiségi szubkultúrából átalakult politikai mozgalommá. Az volt a meggyőződésünk, hogy a szólásszabadság meg a gondolatszabadság azok alapvető, az emberi mi voltunkhoz hozzátartozó jogok, és hogy akárhogy tiltják ezt különböző jogszabályok, azt a szólásszabadság ebben nem vehető el. 81-ben megindult az első ilyen szamizdat, tehát hivatalos engedély nélkül megjelenő folyóirat, a Beszélő, amely egészen a 89-ig működött, mint szamizdat, mint illegális folyóirat. Majd aztán, amikor bekövetkezett tényleg a rendszerváltás, akkor folytatta a működését heti lapként. Hát azt, hogy a lehallgatás hogyan zajlott, azt olyan nagyon nem lehet tudni, habár volt egy eseménysor, amikor nem csináltak titkot abból, hogy követnek és megfigyelnek. Tehát 82 nyarán elkezdődött egy olyan mondjuk, kampány, amikor nem távolról és véletlen titokban követtek, hanem kifejezetten hangsúlyozták, hogy követnek. Tehát ugye ez úgy zajlott, hogy akárhová mentek azok, akik a megfigyelés alatt voltak, hogy egész közel jöttek ezek a, mondhatni, lögdösödtek, és akadályozták az embernek a járását. Sokszor előfordult, hogy láttam, hogy egy villamos éppen indulni készül, és én fel akartam volna szállni, akkor futottam a villamos után. És akkor felszálltak, ők is futottak, és felszálltak ők is a villamosra, és odajöttek mellém, körülálltak, és akkor a főnökük azt mondta, hogy ha még egyszer futni mer, akkor szétrúgjuk a bokáját. És hát ugyanez zajlott a könyvesboltban is. Az első nap a kollégák töprengtek, hogy már nyilvánvaló volt, hogy ezek valami rendőrök. Ők civilben voltak természetesen. Egyszer csak a boltvezető azt mondta, hogy Feri, ezek maga miatt vannak itt. Mondom, miért vannak itt miattam? Mondtam, ilyen naivan. Szerintem de is, hát magát követik. Mert azért azt lehetett tudni, hogy én benne vagyok ebben a dologban. 90-ben, amikor megalakult az új parlament, akkor én a Nemzetbiztonsági Bizottságba jelentkeztem. Tehát abban a bizottságban, amelynek az volt a feladata, hogy a parlamenti tehát a titkosszolgálatok működésének a parlamenti ellenőrzését gyakorolja. És akkor jelentkeztem, és mondtam, hogy tudom azt, hogy nagyon sok barátomnak a lakásából ilyen ünnepélyesen eltávolították a lehallgató berendezést. És tőlem nem. De én nem hiszem azt, hogy nem volt az én lakásomban, ne lett volna lehallgató berendezés. És erre azt válaszolta, hogy volt, igen, de a képviselő úr lakásából már előbb operatív úton eltávolítottuk a lehallgató berendezést. Az operatív út az azt jelentette, hogy bejöttek a lakásba, amikor nem volt itthon senki, és kiszedték a lehallgató berendezést. De egyébként, hogy a lehallgató berendezés működött, aztán később, amikor már
valamikor 97-ben hoztak olyan jogszabályokat, amelyek lehetővé tették, hogy a lehallgatási dokumentumok azok elkerüljenek a lehallgatottakhoz. Akkor megkaptam olyan dokumentumokat, amelyek olyan beszélgetéseknek a leíratát tartalmazták, amelyek én nagyon jól emlékszem, amelyek itt ebben a hallban történtek. Tehát valahogy ezt ők kiszimatolták, hogy az ilyen, mert ugye ez egy ablaktalan szoba, és azt gondoltam, hogy tehát itt volt valahol ebben a szobában elhelyezve az egyik lehallgató berendezés, mert hát nagyon pontosan le volt írva, hogy milyen beszélgetéseket folytattam itt ebben a szobában. Sejtettem, tudtam még a változás előtt is, hogy lehallgatnak, de elég hamar rá lehetett jönni, hogy lehet védekezni a lehallgatással szemben is, két módon. Egyrészt, hogy ami nagyon titkos, arról csak az utcán szabad beszélni. Tehát semmilyen lakásban nem számít az, hogy van-e a szobában telefon, mert a lehallgató berendezések azokat beépítik a lakásba, és bárhol lehet. Tehát, hogy ez az egyik. A másik pedig, hogy amit nagyon titokban akarunk tartani, arról még a legszűkebb körben se szabad mindenkinek tudni. Tehát itt ugye a legfőbb titok az volt, hogy hol készül a beszélő, és a beszélő a Duna-Bogdányban készült, és aki készítette, az hát embertársaságba tartozott, de azért nem volt a beltagja ennek tehát a beszélő szerkesztősége és az orosz István, aki a beszélőt nyomtotta, ők köztük nem volt napi kapcsolat. És hát az is hozzátartozott, hogy mindig vártunk, tehát elkészült a beszélőnek egy száma, akkor nem azonnal vittük a gépírónőhöz, vagy a gépírónőtől a nyomdába, hanem mindig volt egy-egy hét, amikor nem történt semmi. Úgyhogy hogy elveszítsék a szagot. Enyhült is a megfigyelés. És a 80-as évek vége felé már lazább volt az egész. Szóval már tudomásul vették, hogy valahogy vége a dolognak. És nem szimatoltak annyit. Újságot írni nem volt olyan különösebben. Mert végülis az, hogy az ember írjon, az nem kell beszélni. Tehát az írást nehéz lehallgatni. De tudtam, hogy voltak, meg lefényképeztek kéziratokat, meg ezt mind lehetett sejteni. Tehát én írtam a cikkeket. Már ezt volt itt több alkalommal is házkutatás. Tehát egyszer 93-ban volt egy ilyen csomó civilruhás rendőr, még egyenruhás rendőr is, és akkor mindent feldúltak a lakásban, és akkor bevittek. És akkor azt gondoltam, hogy most letartóztatnak, és mondjuk egy 4-5 év múlva fogok haza menni. Lehet, hogy csak 3 év múlva, de hát körülbelül ezzel számoltam. Úgyhogy amikor a kihallgató, mert valamikor egyik tartott ez a házkutatás, éjszaka, akkor bevitt, és reggel 5-kor azt mondta, akkor most lekísérem és kiengedem. Akkor nagyon elcsodálkoztam, hogy kienged. De egyúttal azt is gondoltam, hogy hát mindenszege ez a politika, hogy a szamizdat készítőket Magyarországon nem csukják le. Mi érthető is, mert ugye Magyarország meg akarta őrizni ezt az elképzelést, hogy ez egy a többinél liberálisabb kommunista ország, meg hát nagyon függött a nyugati
hitelektől, úgyhogy el akarták kerülni a letartóztatást. De az is világos volt, hogy közben ők el akarják kerülni. És aztán egy idő után azt gondoltuk, hogy nem fogjuk kifizetni a pénzbüntetést. És erre nem volt más lépés, mint hogy akkor le kell tartóztassanak. És hát én akkor hogy számoltam is azzal, hogy le fogunk tartóztatni, és egy időre, legalábbis pár hónapra esetleg börtönbe kerülök. De aztán ezt kitalálták, hogy nem volt elég alapos a bizonyítási eljárás, és újra kezdték, és aztán valahogy ez elmúlt, tehát nem szabtak ki olyan pénzbüntetést, ami elzárásra változtatható. Tehát tulajdonképpen nem. Mert ennek is elég nagy volt a sajtója. Mert hát, hogy valaki pláne a mai körülmények között ír, hát azt tudja, hogy nem mindenütt nézik jó szemmel a irodalmi újságírói tevékenységét. Hát hatásai van, hogy ennek tényleg következményei vannak. Hogyha mondjuk pereket indítanak államtitok megsértése, vagy hát sok minden alapján lehet pereket indítani, de én nem látom azt, hogy ez az ellenzéki sajtó, ez különösebben, például az átlátszó. De soha nem tapasztaltam azt, hogy az átlátszóban azt mondták volna nekem, hogy ezt ne írd meg, mert ebből baj lesz.